Szóval, az van, hogy felfoghatatlanul sokan, nulla, kérdeztétek, hogy mi újság a Leonnal. Ez azért fontos kérdés, mert egyébként egy társadalmunkat, mint 1.8T-t és leginkább 1.9T-t rendszeresen üzemeltető emberekből álló entitásunkat gyakran érintő kérdésről van szó a Leon esetében. Ugyanis hát az van, hogy a Leonban így egyszer csak így fogta magát, és az 1-es, 2-es megszűnt létezni. Ez azért nagyon jó dolog, mert ugyanúgy, ahogy a Volvo-nak a futómű titokzatosságainál is, tulajdonképpen, ha már minden lehetséges szituációt kizártál, és minden józanul leírható hibajelenséget megpróbálták kidibagolni, kicserélted az alkatrészeket, beleöntötted számolatlanul a százezreket és milliókat, akkor bele fogod írni a Google-ba, hogy a DREADED, azaz a retteget, és a hibajelenség a hang, vagy az eltűnő sebességfokozat, és akkor ki fog derülni tulajdonképpen mindenki más is érintett, csak eddig valahogy nem dobta ki soha a gép pontosan azt a találatot, amit addig. Én most már szerintem autóról van szó, ezzel fogok kezdeni minden kereső kifejezést, hogy dreaded és akkor jó idő. Na de, hogy miről van szó? Az 1.9 és az 1.8T-ben a 02M-es kódjelzésű váltócsalád található meg, mindenféle átételezési kombinációkkal, de hát hogy úgy alapvetően a mechanika az nem sokat változott, csak a fogaskerekeket cserélték. És hogy az van, hogy csinált a Volkswagen egy olyan váltót, ami kibírja jóistent is, rettenetes nyomatékokat, rettenetes lóerőket, meg minden. És akkor az 1-es, 2-es, meg a 3-as, 4-es fokozat választó villát, azt két kibaszott popszegecs tartja! És így teljesen mindegy, mit csinálsz, teljesen mindegy, hogy használod ezt a váltót, a popszegecsek és alumínium műtműrűt, az így megfogja, elöregszik, leesik a villa a faszba, és akkor így brrrr, csodálatos. Autógyártó szeretnék lenni. 3 fillért spóroltuk, minden tönkre megy, és a javítás rettenetes ezekbe kerül. Ki érdekel? Jó idő. Úgyhogy nekem annyi mázlim volt, hogy a villa nem darált be mindent. De amúgy, ja, most így várok arra, hogy valahogy autó legyen belőle. Úgyhogy nem tudom. Tanulság megint nincs. Csak az, hogy rettenetesen sok szanaxot kéne szedni ehhez az egész hobbihoz.